Halló, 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 sziasztok! Üdv a klubban! Sziasztok! Cségo Hide and Seek. Üdvözlök mindenkit, itt van velem Pepe. Azt mondja, megy már a stream. Már azt mutatja, nem. Jó, most már megy. Dick. És még ki is dobta hogy megy. Fasza. Na. Azt mondja, nem húzzuk az időt. Játék. Igen. Indít. Mehet is. Közben én megnyitom magamnak a streamet, hogy lássam a chatot. Hova át kell írni az időt. Csati, igen. Ott van. Majd írd át a Jézusom. time-ot. Ja, igen, azt át kell írni. Na, azt mondja. Azt mondja, MP. De előtte SV-nik Bazd ő. meg tényleg. Cheat true. És akkor MP. Round time. Ti. Utána majd kapcsolt ki az SV. Ja. Oké. Elméletileg működik. Ja. This is Bandit Country. Kapcsolta az SV-t. Na, Jó, jó. mehet is. Na vajon merre bújsz? Ki tudja. Dik amúgy Azért már is azért több értelme van, hogy 9 percem lesz megkeres. Hát amúgy igen. 4 perc az mire volt elég? Semmi. Hát az semmire. És elméletileg a stream se akad. Dik és nem akad a stream. Jó, hát pixelesedik, mert azzal ugye mit tudok kezdeni. Nem merek jobban kódolni, mert akkor megbaszhatom. Hát akkor ja. Na fasz, a hang is jó, minden fasza. Dik Ennyi. Ennyi idő után bazd meg még mindig megy ez. Hát mennyi időt hagytam én ki, te jó Isten. Hát egy-két év. Valahogy úgy. Közben itt Na. a Ricsimet tőttenik ő. Energy drinket, nevet nem mondunk, mert nem szponzorálunk, mert nem fizet senki. Még. Jogos, ott van az a még. Eddig még senki. Aztán ki tudja, később lehet, hogy már fizetnek. Remélem ez meghallotszódik. Újság találok. Hát úgyis meg fogsz. Streametben nézni nem ér. Nem is nyitottam. Dick. Akkor mi mutatja, Egyébként én minimális változásokat látok. Például az épület tetején van egy csillag. Meg én amit észrevettem, nem nyikorognak az ajtók. Ja, azt én is furcsáltam, hogy nem hallom, hogy az ajtó. Jó, nekem. De legalább a teleportok meg működnek. Hát az jó kérdés, mert azt nem néztem. Hát most én az egyet használtam. Ja. Na fasz, akkor az működik. Az a lényeg. Illetve szerintem nem az a zombi vagyok, hanem Nem tudom. nincs rajtam az a skin. Mint hogyha azt láttam volna, hogy zombi vagy. Meg nem lehet fölmenni a konténerre. Aha. Mondom, nem lehet fölmenni erre a De konténerre. amúgy az durva, hogy érted, hogy most ugye Cségó 1-ből lett Cségó 2, és akkor így még a pálya is változott. Hát, viszont az nem tudom, hogy újítás, de erre a konténerre nem lehet már felmenni. Ami kint. Ja. Na, Ami baj, Mármint nem, mert így egy búvóhelye kevesebb. Mármint hogyha izét megyünk az oldalához, akkor nem mászik fel. Hát kívülről nincs ott semmi, hogy föl lehessen meg. Ó, az fasza. Akkor Ahol a van a bánatomba másik vagy. taktika, hogy kerítésre ugrasz fel. Ja, te Kiugrasz De a te hol kerítésre, azt vagy? így. Hát én elbújtam. ennyire. Aha. Pedig amely egy nagyon egyszerű búvóhely. Na, ide se lehet már bemenni, vagy csak én vagyok be. Ja, jó. Hát egy nyikorok, de nagyon halkan. Régen azért hangos. Ha, jó. Az anyámat. Aztán egyszerű helyen bújik.
Ez mi a Mi fasz? van? 100 HP-n van csak. Nem áll. Mondom. Tudod mit? Move it, son. Mi az? Csináld meg magadnak a HP-t. Mert eredetileg ugye nem ennyi lenne, akkor ugye több lenne. Aztán ez így nem jó. Várjál. Ez így el van baszva. Nem lehet megváltoztatni. Ó, Mindegy, basz. akkor max nem ölsz meg. Ja, akkor legyen úgy, hogy nem. Ja, ez így nem. Azért néztem, mondom, hát hogy haltál meg? Most vettem észre én is, hogy csak 100 HP-m. Pedig itt ebbe 10.000 volt. Ja. Szerintem nem is ugyanaz az ember töltötte föl, mint a Cségó. Valószínű, ja. Pixelesedik? Hát amúgy ahhoz képest nem pixelesedik úgy. Na nézzük, hol. Jó, hát valami pixel biztos van. Mennyi kör után legyen csere? Ja, mert nincsen az izé. Mondjuk 5. Az úgy jó. Ja. 3 az túl kevés, 4 meg az olyan nye, akkor már Az inkább olyan, 5. az olyan fura. Valahol működik? Aha. Nincsenek nézők közben? Hát nincsenek. Jó van, nem baj. Nem is az a lényeg. Hát, Utána úgyis megint vissza oda lehet bújtál? nézni. Mi Azt van? hitt- Ja, hát nem hittem bújok megint- kétszer ugyanoda egymás után. Aha. Meg Aztán- még egy újítást találtam. Na mit? Hát, hogy itt a házon belül, a lépcső alatt, ami tudod van. Ja. Ott full sötét van, ott az nem volt ilyen Dick. hát konkrétan muszáj vagyok úgy bemenni, hogy késelek, mert ha nem úgy megyek be, akkor lehet, hogy ott vagy, azt nem veszlek én. Hát ja. Hát konkrétan semmit nem, még a karakteremet se lát. Oszkom? Na hol van? Itt is sötét van, haló? Tudja valami nagyon über, meg a bedes helyen. Hát annyira amúgy nem. Csak lehet, hogy úgy De- nem gondolsz rá, hogy itt vagyok. Ez ilyen sima mezei búvóhely. Hát. Ugye megnézem, mielőtt eljátszottad megint azt a taktikát. Mármint mit? Hát tudod jó melyik taktika. Fogalmam sincs, már nem mosult. Akkor nem emlékszel rá, jó? Ja. Saját taktikájára nem. Hát már nem. Mentem már emelletted vajon? Nem tudom. Nem tudja. Nem tudom, én most pont, hogy a beállításokban voltam. Ja. De szomorúan hallom. De már az egérérzékenységet nem mentett el. Ja. Csak nem tudom miért. Állítani kell. Ó, így már mindjárt jobb. Hát fogalmam. Aszkom. De látod amúgy most, hogyha azt néznénk, a 4 perc, bazd meg már vége. Amúgy már igen. Szóval amúgy nem is ér. Tehát én nem tudom, azok mit gondoltak. Nem tudom. Aha! A kurva életbe! Szia! Szia! Na jó reggelt. Miért nem tudok mozogni? Nem tudom. Nem tudok mozogni! De nem tudok én se. Haló? Most ez ilyenkor? Nem tudok én sem mozogni. Dig, menj már. Jó. Ho! De nem tudok, na végre. Pizsába! Mi a bánatom volt ez, nem tudok mozogni. Nem tudom. Ma megint azt a taktikát használja.
Bazd meg, faszom. Ah! Na jó van, meg igazából ennek úgy lenne a lényege. Ugye nem copyrightos ez a zene. Döntetlen. Aszkom. Már vége van. Mi van? Ja, Megyedit indítottál, nem? Azt hiszem igen. De miért azt indítottál? Ó, bakker. Na várjál, mindjárt kiderül, mi történik. Ja. Jó, akkor én most leszek CT. Oké. No Nem more tudom. talking. Now we Ja, de fight. bemelegítés. Hol tudom kikapcsolni az izének amit bejátszik zenét? Hát a beállítás MVP hangerő? az. Jó. Ezt lehúzom, mert ha neten copyrightos zene van, akkor nem kéne copyright. Pedig ez jó zene. Hát jó, de hát nem akarok copyrightot. Így sincs pénzem, de még a YouTube-ból se legyen. Na hát. Mennyi Milyen problémája munka ez? van. Most nagyon ajánlom neki, hogy Nem működjön tudom, a a 10 tisztát. perc megmaradt. Igen, Hát azt nem tudom. célom. Igazából nem tart sem eddig, mert konzolba elő tudom gyorsan hívni. Hát jó, de addig ebbe a körben nem lesz. Hát akkor jó, De megmaradt. Király. Helyes. A legkomolyabb búvóhelyre. Várjál, kikapcsoltam utána izét. Mit? Az SVC-t kikapcs. Úgy. Be volt kapcsolva, bazd meg. Vagy utoljára bekapcsoltam, hogy azért be lehessen állítani az életet. Csak ugye nem működik. Mondjuk amúgy akkor így jó, hogy így van az izé. Várj, akkor 2 kör után volt csere? Nem, 2 kör után vége lett. Jó van, nem baj, jó ez így. Mi a faszom volt ez a hang? Mi van? Szellemek vannak a lakásban. Mert Hallottam valami hangot. Ja, csak te az óra állatok? kattog. Ilyen állatok? Aha. Vagy a macskák? Hát a macskák nem nagyon. Azok maximum itt az izé szobám előtt az ablakba. Na, azt már látom, Ja. hogy benn vagy a házba. Hát még szép, hát Jó, nem itt. Hallod? Azt se látom Hunkör kimenni ebből a geciből. miért nem lát? Ahova bejöttem a lépcső alá. Hát itt Hunkör kimenni. Mi bementél lépcső alá? Igen. Ugyanott kell kimenni, ha De bementél. nem látom a kijáratot. What? Hallod, nagyon sötét van. Hát nem, hogy már ne tudj már kimenni, én is kitudtam. Kim vagy onnan? Nem. Hát ez kész. Én tényleg nem látom. Tehát ez kész. Akkor nyertem. Hát szerintem akkor igen. Ebben nem már nem tudok kijönni. Egyetek googolsz. Googolok, ja. Na, kim vagy már? Nem. Hogyan Jó, maradtál kitaláltam, ott? oké. Faszomat beleverem, na. Dick. Na, Már kereslek. már keresel. Keressük a fiút. Hát, ha megtalál. Utána a legkomolyabb pályára fogunk átmenni, Júj. egy másikra. Hát arra majd kíváncsi leszek, mert azt még nem ismerem. Hát azt nézzük. Megláttam rajta a planktont, és akkor azt mondtam, hogy hú, hát ez nagyon jó lesz. Az baj, még a valamelyik teleportot már is felejtettem. Én sem emlékszek. Oda Gurigához nem megyünk, mert az múltkor is beszorított. Azt nem is értem, mit gondolt a készít. Hát itt nem vagy. Hát az nem, lehet nem jól figyel. Meg nem tudom, a házon belül is volt teleport, tudtam, csak nem tudom, hon van az a teleport. Hát azon belül kb. 1 van, vagy 2. Ja. Hát ja, 2 lényegében, az egyik az a izé. A guriga, amit... Ja.
Ha azt mondtad, hogy itt nem lehet fölmenni, az meg hát konténer faszom. Igen, ott régen volt mellett egy kuka. Meg nem is azt föl tudtál mászni, mert volt ilyen létre a Nem, mizérszerűség. az belsejében van. Ja, tényleg. Nem vagy itt? Ott annyi csak, hogy hogy volt ott egy Ide... Jó, ide még föl lehet menni. Ja, én azt hittem nem lehet. Mert én próbálkoztam és nem tudtam bemenni. Ja, azért most láttad, hogy hol voltam. Nem, csak mondtad, hogy oda még be lehet. Ja, azért gondoltam. Aztán hallottam hogy annyit, hogy létrállt. Bazd meg, honnan faszomba vagy? Hát, valahol. Ja, most mondjuk van idő, most ilyet nem játszunk, hogy ezért kint vagy bent, mert így most van idő körülnézni. Hát max a 4 perc lenne csak a... Hát. Ja, akkor úgy lesz. Azt tényleg nem értem, hogy gondolták a 4 percet. Jó, azt Konkrétan, megcsináljuk, amikor- hogy majd... Netán tényleg annyira nem találjuk a másikat akkor. Hát ja, hát az első körbe. Konkrétan a házba 2 helyet néztem meg, és már elment 1 perc. Hát, ja. Jó, az a hely ott működik. Az milyen hely? Háznál. Nem! Nem, nyomom a dupla vét, nem fogok megállni. De miért akadsz el a kurva isten fasz? De! Bassza meg az isten nyila! Amúgy én is megálltam ilyenkor, te. De te csak azért, mert én ma annyira nem értél utol. Ó, faszom. Hát az jó kör volt. Esküszöm, megijedtem. Jó, legyen az, hogy még egyszer megtalálsz, akkor már megállok. Jó. De egyszer hadd lehessen már menekülni. 3 perc, 50 másodperc van vissza, mi van? Ez még sok. Anyám. Ja, ha te megint megtalálsz, akkor itt maradok, de egyszer hadd lehessen már elmenekülni. Jó, amúgy az jogos. Hallod, bazd meg, én meg most kerülhetek, mert amúgy látom hol vagy, hallod? Padláson, ahol leugrasz ebbe a geci lyukba, onnan kilátok, ott vagy. Benne egy másik a szobába mellette lévőbe, de bazd meg, mire kiérek, meg vissza. Faszom. Hol vagy te? Várj, akkor leugrok. Itt van. Jó. Jó, amúgy ilyet is csináltunk, ha netán látjuk a másikat. Így el tudjuk mondani, akkor ezért, hogyha másodjára találjuk meg, akkor így De ma is megint vége van. Dick. Indítsunk egy másikat, egy normálisat? Nem, ez már abban egyedin indította, de azért Ja. itt éri véget ám. Megnézzük a másik pályát? Hát megnézhetjük, de akkor azt ne egyedibe indít. Ja. Azt mondja játék. Meg ott még először meg kell nézni, hogy ott mennyi időt ad a játék, lehet, hogy sokat. De várjál, de itt miért nem tudom mi őzét? Mert ez most oké. Pálya, de nem kérdezi meg, hogy mibe akarom indítani. Miért? Mert csak annyiba, hogy játék indítás, de azt nem kérdezi, hogy mibe. De felül mik van? Ja, a műhelypályán vagy. Ja. Várjál. Várjál, hogy kilépek. Egyszer már... Hát, Műhelypálya. Ja, tényleg. Na várjál, mindjárt visszamegyek. Játék kilép. Ja, hát azért az újítások azért na. Azért, droppolás nem volt a live-ban. Nem. Közben tudom állítani a bitrátát vajon? Aha. Hát nem tudom, maximum akkor így lesz. Egy 25 000-re felküldöm a bitrátát. Elméletileg még így király lesz. Na mindjárt kiderül. Na mindegy, hát akkor így indítjuk. Hát nézzük ott mennyi az idő. Pályán. Azt mondja... Elméletileg így most megváltozott a bitráta, és nem kell majd akadjon.
Hal plankton vagy? Mi van? Tényleg? Plankton vagy, mondom. Plankton skined van. Oszkom. Jézusom. Bazd meg. Az elég. Jó, írkálsz. 9 perc. Király. Én meg mi vagyok? Én valami T-rex? Várj, én most bújó vagyok? Aha. Jó. Én meg valami T-rex. Vagy nem tudom. De itt legalább sok Dick, HP-m mi, van itt. Dick, mi volt ez a teleport? Dick. Nem tudom, 1000 HP-m van. Na, az jó. Hallod, fölvettem Vannak 28 000 a gránátok. bitrátát, és nem akadunk. Ennyi. Na, király, akkor most biztos jó minőség lesz. Nem tudom mennyi idő mire kienged. Ja még, Nem tudom. Dick, mik ezek a gift? hát ez... Használsz valami oldalt. Ja. Dick, látom, hun vagy. Hogy látod, hogy hol vagyok? Hát nem tudom, hát jó, volt egy teleport, amúgy lehet azt kéne, hogy fel kéne fedezni a pályát, nem? Mert ez így akkor nagyon szar lesz, mert akkor nagyon kevés lesz az idő. Dick a T-rex. Hallod, nézz fel? Hova nézzek fel? Csak felfele néz. Ja, ott vagy. Hello! Na a plankton. Na várjál, azt mondja, ide tudod, hogy tudsz feljönni? Azt mondja, hun volt, hun kezdtem én. Pirálni mivel lehet? Na mindegy, oda lefele, hiába amerre... pingelsz. Mit? Én nem fogom látni. Hiába Ja. pingelsz, én nem fogom látni. Ja, tényleg. Na mindegy, hallod, ott fordulj meg. Balra. Várjál. Hova? Itt balra? Igen, menj jobbra ott, amerre tudsz menni, ott van egy kerítés, ugorj a dobozra. Veled szembe van egy Bazd meg, most így nem Doboz, látok. igen. De itt nincs doboz. Ja, aha. És az ide feldob. Aha. De hogy Te engem lenéztem hogy magam alá. láttál? Hogy lenéztem magam alá, ott látszik a Hogy én itt vagyok bent? Nem, hogy a plankton. Ja. De mi Na. annyit látok, hogy valami T-rex. Hallod, beállítsam a Dick, látlak. De hogy biztos, hogy lát? Hát már nekem itt átlátszó. Ja, hogy ez, itt nincsen nálad ez a... Ja, itt nálam átlátszó van. Kívülről Ja. átlátszó. De most te itt fogsz izéni, nem ám elbú... Nem, hallod, fedezzük fel a pályát. De hát az annak mi értelme? De... Jó, hát felőlem szedjük. Round time-ot addig átállítom. Round time. Itt a plankton. Jó, átállítva, ez most nem működik. Na azt mondja, Jézusom, én tényleg egy T-rex. ez itt mit csinál? Látom az Dick, ez is árnyékomat. teleportál. Bazd meg, leestem. Minden ide föntre dob. Ezek szerint? Ez hova dob így? Aha. Jó, akkor ez ide föntre dob. Dick, hello. Itt keresel itt. Ez itt mi? Ez Jó, így- itt nincs titkos Szia, tehén. Teleport. Dick, ott benne a tehénnél van egy teleport. Hol? Ott benne. De be lehet valahogy menni. Van egy ötletem, hogy hogyan. Aha! Itt! Gyere ide vissza le. Várjál. Hol vagy? Igen, itt vagyok lenn. Hol? De ha googolsz, akkor be tud... Dick, itt is egy teleport. Igen, ez ide kintre. Bazd meg, egymásba teleportáltunk. Várjál! Ja. Ja, tényleg. Sason vagyunk, ja itt. De mi, ez most csak ennyit csinált, hogy ide kidobott? Aha, na várjál, akkor viszont oda úgy lehetne bejutni. Aha! De várjál, itt, gyere ide!
Állj be hordóba? Ja, téged nem látlak, a Plankton skin Ja. miatt te nem látsz. Akkor esetleg még... Már ugye oda föntre földob az egyik teleport. Sőt, több is van, ami oda dob. Ide feljövünk, akkor várjál, azt mondja... Hol van a tehén? Ott a tehén. Innen be lehet esni. Nem lehet beesni. Akkor tehénhez hogyan lehet bejutni? Arra nem lehet menni. Dick! Megvan! Szia! Hogy vagy ott? Itt? Na várjál. Így megyek. Hú, várjál, hon voltam. Jóé. Azt mondja, várjál, tehénhez. Figyelj, gyere csak. Figyelj. És bedob a tehénhez. What? Középen. Engem nem. Mi van? Engem nem. De. Ja, de most. What? Mik vannak? Még van? Nem, arra nem lehet menni, ez kidob ugye. Szerintem ami tetőre dob. Ja. Hát amúgy azért sok helyen nem lehet bújni ahhoz képest. Hát az nem Itt annyira van baj. valami? Itt nincs. Nem. Ott sincs. Ez itt mi? Ide nem lehet. Be lehet bújni a lépcső alá is. Bár mondjuk ez abban a szempontból nem jó, hogy itt állva is be lehet jönni. Azért az olyanok jobbak, ahol Google-val lehet csak bemenni. Ja. Szerint. Ja, itt van a izé, hogy ide be lehet, igen, itt a kezdesz, ott lehet a lépcső alá bemenni. Aha, itt is el lehet bújni. Ez, hát a legtöbb búvóhely az amúgy csak a Plankton skinnel jó. Ja. Hát Kigondoltam. nem, ez is azért valami kis doboz. A T-Rex-el nem tudná elbújni itt. Hát, ja. Na várjál, ez itt nekem nagyon gyanús ez a textúra. Ha ide jössz a izé kezdőkocsihoz, úgyis Egy meglátsz. kutya a ház, itt nem lehet elbújni. Milyen kezdőkocsihoz? Itt fura a textúra, nem tudom mi történik. Dick! Dick és bedobott! Oda bedob. Aha, Szóval ilyen is van. Na, akkor ezt is tudjuk. Hát amúgy tényleg nincs olyan hű, de sok búvóhely. itt miért írja benne egy teleport? Ide is be lehet valahogy meg. Ide? Valahogy csak be lehet menni oda. Aha! Találtam egy másik helyet. Na, várjál, ide csak, akkor csak be lehet menni. Gyere! Várjál. Megyek. Egy másik ilyen hely. Hoppá. Várjál, hol írta a teleport? Ja, itt írta a tízét. Ide van teleport, akkor vajon ide hogyan lehet bemenni? De amúgy az alapon az, hogy ide belátsz. Szóval... Milyen komoly fegyvered van. Itt amúgy, Dick. Itt a hordóknál semmi nincs. Szóval akkor ide van... Várjál. Ugye, hogy alapból olyan nagyon sok búvai nincs. Hát ja. Elég ilyen szegényes ez a pálya. Hát elég Jó, jó. mondjuk ez egy búvai, a planktonnal. Jó. Menj, Dick! Hova jöttem be? Na hova? Ahol van a izé lépcső alatt a teleportot, gyere fel. Legugolsz? Aha, Na, hát az meg oda kidob. és ez is a tetőre. Hát amúgy azon tényleg nincs olyan sok búvóhely, azért többre számítottam.
is, ezen leginkább csak ilyen izék vannak, ilyen... Egy-kettő ilyen be tudsz menni az épületbe, azt csá. Hát, ja. Sok minden nincs. Itt valami esetleg. Ó, itt dobozba is el lehet bújni. Itt esetleg valahova bemenni. Ide esetleg? Nem. Mi ez a fura textúra itt? Hát a másik pálya sokkal jobb. Hát szerintem azon fogunk játszani. Hát egy-kettőt mehetünk ezen is, Ja. de a másik. De a másik pálya az jobb. Itt mi ez a textúra? Várjál. Itt Hol? fura a textúra. Várjál. De én ott nem tudok semmit csinálni. Átment rajtok rá. Aha, benn vagyok. Dick, te hogy mentél be? Ja? Aha. Dick. Aha. Itt a... Ez volt az, vagy hol volt? Ja, ott volt. Most megint nem. What? De ez volt az. Hát most Ja, most hülyén néztem van. be, Hát, ott hülyén van az a vacak. Van valami ezeknél a dobozoknál vajon? Az. Döntetlen. Ja. Jó, akkor visszaállítjuk a izét amúgy. Mit? Mert a round time az izé föl volt tóva. Move it, son. Egy óra. Ja, azért mondom. Akkor még nézhetünk izét. Ja, most állítottam vissza csak úgy, hogy... Akkor várjál. Ja, annyi nem öljük meg egymást. Nézelődhetünk attól még. Én no clippel fölmegyek valamire kíváncsi vagyok. Amúgy logikus. Addig most nézem, 1, 2, 3, 4, 5 darab olyan izé levegőbe teleport van. Tényleg? Ha felnézel, Én akkor... csak 4-et látok. Ja, van itt még egy magasabb. De egyből megláttam, hogy felnéztem. De ezekben nem lehet elbújni. Ebbe se. Ó, hát így, hogy fölvettem a Ebbe bitratot. Ebbe viszont el lehet bújni. Melyikbe? Itt a... Gyere, ahol a tehén van. Megyek. Akkor ide jössz, gyere. Ebbe ide be lehet valahogy menni, mert berepülök, itt van. Aha, megvan. Itt. Valahol itt be lehet. Aha, Benn vagy? aha. Hogy, aha. Hogy. Na, király. Ó, bazd meg. És ide is be lehet jönni. Hova? Viszont lehet ugranod kell. Nem? Most jó. Oké, király. Annyit viszont csinálok, mert most fölvettem a bitrátot, most egy picit akkor. Pár dolgot még egy picit lejjebb veszek grafikába, mert igazából Hide and Seekhez nem kell olyan nem tudom milyen grafika. Ebben már volt. Lehet jönni. Lehet. Jó, hát oké, hogy most De ez így miért izé, de- minőségem van? Hát könyörgöm, teljesítményre direkt átraktam. Hát sok búvóhely. Na hát, A könyörgöm. legmagasabb búvóhelyre, vagy üveggenyóra, hogy lehet? Nem tudom. Ide is be lehet bújni. On. Itt esetleg valami... Valahogy itt be lehet menni. Aha! Találtam még egyet. Na faszom. Itt a terrautó előtt. Vagy hát lényegében mögött. Ja, aha. Átlak. Itt. Még egyet akarok megtudni, aztán nem izgat, hogy ide hogy lehet bemenni. De az egérbeállításai miért tűnnek el ilyenkor? Amikor zét... Ide hogy lehet bemenni? Így mindjárt jobb. Á, megvan, vagy nem? Hát nem biztos, hogy befér ott a karakter. Meg... Lehet, hogy megvan.
Oda, hogy megyek föl? Nincs semmi. Lehet. Ide be lehet menni. Ide nem. Jó. Esetleg itt valahol. Jó. Ez nem csinál itt semmit. Akkor fogalmam nincs ebben, hogy lett be, mert Közben nekem írtak, nem írtak. Nem zaklatnak? Nem. nem itt kell bemenni, akkor nem. What? Itt esetleg valami. Találtam egy új helyet. Dick, hol? Na, várjál. Nem biztos, hogy meg fogom tudni, hogy mentem oda. Az jó. Aha, megvan. Ott neki futsz annak. Aha, itt Aha. vagy. Ja, hát ezt már láttuk, te. Itt már Ez voltunk. biztos, hogy nem. De, Ez. itt már voltunk. Ezt Ja. mondtam, hogy ezt találtam itt, emlékszel. Ja, akkor mindegy. Ezt itt találtam. Mert ezért néztem, ugye itt is, hogy fura a textúra. Ja. Akkor hát csak ezt az egyet nem tudom, akkor az összes többi KP megvan. Hogy ebbe a lépcső mögé, hogy alá, hogy kell bemenni. Itt esetleg valami. Mert hiába nézem no clippel, sehol nem látom hol ez. Na várjál. Aha, hallod? Ja, nem szóltam. Itt már voltunk. Jó. A lépcső alatt itt azt feladom, fogalmam. Hát azt én sem tudom. Hiába nézem mindenhol, sehol nem tudod be. De hallod, hogyha benne klippelsz, a teleport csinál valamit? Földob egy tett. Ez érdekes. De nem tudom oda, hogy kell bemenni, mert de hiába próbálkoztam, semmit. Nem tudok bemenni. De jó, most nem látok semmit, amikor akartam látni. Hallod? Hát miért? Ja, ez ide bedob, akkor nem szó. De Igen. itt nem lehet átmenni oda a lépcső? Nem, azt néztem az előbb. Hát ja, ez nem a legjobb pálya. Az a teleport nem a izé, ami látszik teleport, az nem ott belül van. Hogyha oda bemész. Az nem az a teleport. Na várja, ez itt van erre. Erre néz. Onnan bentről kilátni úgyis. Hallod? Az Na. a teleport. Ugyanaz. Szerintem a hülyén van, vagy várjál? Itt fura a textúra. Szerintem az a teleport akar lenni. Mindegy, akkor menjen egy pár kör. Ja. Pár kör, aztán vissza a másikra. Ja, mert ez nem a legjobb. Tényleg alig van búvóhely. Ja. Ez Meg még szinte akár, ha üres úgy az van, egész. ha úgy van, nézhetünk is még pályákat. Ja, mert te is látod, hogy szinte üres az egész. Hát ja. Nem lennének ezek az épületbe bemenős ilyen genyók, akkor szinte semmi búvóhely nincsen, csak kb. Eddig egy ilyen nagy farakás van, amiben el tudsz bújni, meg kb. Egy hordó, az ennyi. Hát ja. Az összes többi búvóhely az mind ilyen, hogy bebújsz az épületbe. A másik azért. Bazd meg! De komoly, mi volt? Nem tudom nekem minek van. Nem baj, egyszer-kétszer megtalálkoztál, legyen egy csere, mert én is el akarok bújni a planktonnal. Ja. Ránézek közben a live-ra, hogy mióta megy. Kíváncsi vagyok. 2 perc. 40 perce. Az? Azért ez komoly, 25.000 kB/s-re nyomtam föl, de fölötte van. Fölé megy. De amúgy sikerült beállítani, hallod? Nem tudom, mi van a beállításokkal, ugye beállítottam, ugye van egy olyan, hogy haladóképnél a Fidelity FX Super Resolution. Na, annál hallod fölrakta a legnagyobb minőségre.
És azért nem Aha. volt FPS-em. Ez egy komoly. Ja, át kellett rakni teljesítményre, és milyen érdekes, most jó. Ugye azért jobb. Vajon hol lehet? Hát jó kérdés. De Hm. amúgy milyen éles már a kép, Dick? Most nézem. Annyit tudok, hogy hallottalak egyszer, hogy leest. Ó, hogy az a büdös kurva picsába. Na jó van, ölj meg. Dick, plankton Csak úgy kiszont. izéltem, hogy hallottam, hogy egyet ilyen ugrottál, vagy nem Ja. tudom. Hát leestem oda izé. Ja, azért mondom, hogy Remove any szarlottam. doubts in your head. It's us or them. Hogy? Most arra vagyok kíváncsi, hogyha mozgok. Hűha. Mozgásnál ennyire pixelesedik a kép? Látod. Hát igazából amúgy annyira vészesen nem. Jó, de hát ezzel nem tudok mit csinálni. Nem, mert amúgy szerintem a kódolás az nem is olyan, amilyen kéne. Na mindegy, majd egyszer megcsinálom rendesen. Következő live-nál, ha úgy van, akkor beállítom. Mondjuk ennek lehet utána is nézek. Na zsa. Na, itt van ez a bitrátom táblázat kell. Azt mondja, hogyha én Full HD 60-ba akarok, Ó, bazd meg. What? Megtaláltál, Dick. Jó, van mindegy, jöjj meg nyugodtan. Hát amúgy cseréljünk. én felé is lőttem a bitrátával. Cseréljünk. Jó. Mivel cseréljünk? Milyen gomb? Hát én te tébe még. Move it. Milyen gomb? M betű. Jó. Közben rájött. Hoppá, meghaltál. Tényleg átlátszó. Ugye? Forward. Jó. Jézusom! Mi van? Mekkora T-rex. Ugye? Na, akkor én ennek fölé lőttem. Azt mondja a minimum, ugye Full HD 4 MB/sec, az meg 10. Ja, aha! Nálam is van smoke. Szó szerint a 2K 30 FPS-es bitrátát lőttem be. Az szép. Ja, amúgy szerintem még 2K-ba is tudnék live-ozni, de De ne rosszabb. akarják 2K-ba mi. Nem, mert akkor meg úgy akad, mint a rohadt élet. Azért tekintette a videokártyára, hogy még valami ősrégi videokártya, jó, azért nem ősrégi, de nem mostani már. Hát nem majd darab. Majd az RTX 3050-ne. 3050-3060 vagy melyik az? 35. Majd azzal lehet ám. Merre lehet? Én amúgy már elfelejtettem a teleportok nagy részét. Hát az szomorú. Hát eléggé szomorú, ja. Na mindegy, nem baj. Majd meg lesz-e? Előbb-utóbb. Tehát előbb-utóbb is. Érdekes. Itt nincs. Érdekes. Nagyon érdekes. Nagyon érdekes. Itt lehet bemenni? Nem? Itt sincs. Hova bújhatott el ez a plankton? Hát ez a bolond plankton. Hát plankton maga mit csinál? Hát De kezd meg oda földobni a picsa. Találtam egy új teleportot, ami földob. Na jó van. Hát én a herkentyű burger titkos receptjét keresem, főnök úr. Hát de miért keresik? Add oda, Eugene! Bejöttem a bocihoz, itt se vagy, Dick. Amúgy a bociba is el lehet bújni, rájöttem. Tudom. De nem sokra mész, mert igazából ugyanúgy az alján látod, hogy ott vagy. Ja.
Hát jó, akkor nem itt. Legalább téged nem néz észrevenni, mert egy rohadt nagy T-rex itt mászkál. Ugye? Hát meg is lepő, ki is lóg a feje a terautóból. Vagy hát amikor ugye ott álltál, Nem akkor lehet kilógott. bemenni. Nem. Ó, melyik volt az ajtó? Melyik volt az Milyen ajtó? Volt az egyik ajtó, ahol be lehetett menni. Ja, Oda akarok bemenni. Jó, nem vagy itt. Érdekes. Hol lehet? Hol lehet? Hol lehet? Hol lehet? Ez a gáz, ugye, hogyha elfelejt az ember, hogy hol vannak a teleportok. Dobját szefő innen, körülnézünk. Plotty. Van hely. Ez mi volt? nem tudom. Ott nincs. Mi ez a kutyaház? Amúgy először én is azt hittem, hogy abba el lehet bújni, vagy teleportál Ez itt mi? semmit. Mi? Tőkáz is bedobott a hénhez? A Kutyaház kutyaház. mellett. Ja, az jó, én azt nem vettem észre. Én is most láttam Én meg. csak azt tudtam, hogy a kutyaházról föl tudtam ugrani a kerítésre, azt ennyi. Ja. Hol lehetsz? Hát én se tudom. Érdekes. Ha megkérdezném magamat, én se tudnám. Hát és itt sincs a felirat mögött. Felirat? Ja, van ez a felirat. Az mögött sincs. De komoly, nem tudok még gránátot se dobni, trollkodjak meg konkrétan a padlón, meg mindenen keresztül át. Érdekes, nagyon érdekes. Ez a Hát ez az. situation. Situation. Itt sincs. Ennyire el lehet bújni, bakker. Vagy elfelejtettem a teleportot, és nem tudom, hogy... Vagy nem jól használod a szemet. Hát... lehetséges. Robitus. De nem promózz már! Ja, de hát ezt kell mondani, kokők. Jó, de nem kapunk érte pénzt. De miért? Csak ezt ne. Pedig ez jó. Tudom. Ja, mi? Vicc voltam úgy, hogy nem. Viccelek? Igen, de nem áll. Jó van, hát jó, hát ha jönnek majd a követők. Ja, mi? Nem ám, úgyse fognak. Dick, ezt bekaptam ezt. Az, akkor jó volt, hogy dobtam. Akkor itt vagy a közelbe valahol. Nem, Honnan tudod? messze vagyok tőled. Fönn a marson. Bassza meg a kurva. Ja, mi? Akarod mondani? Akarom mondani a kutya fáját. Mindjárt becsicsantok. Ezt is bekaptam, gec. Aha. Érdekes. Annyira érdekes situationök vannak itt, ezt is kaptam, Dick. Az a lényeg. És itt sincs. Haló! Haló! Milyen bánat? Ez ennyire Uber megaped, ez búvó hely. Hát vagy csak nem tudom a teleportját, aztán azért. Meg most néztük meg ennyiben. Érdekes. De megint kaptam. Haló? De ez hol? De Béla! Hát a Béla! Ha elmunkálsz, Béla! Nem keresel alaposan. Anyám.
Hát de plankton. Hát Dick. Tudom, én majd visszanézem a live-ot, mert én szerintem 1.000.000%, hogy szerintem vagy te 10-szer észrevettél engem, csak nem Nem tudom. láttalak meg. Hát akkor majd én live-ba visszanézem, mert Hát amúgy ezt utána nem visszanézheted. tudom elhinni, hogy nem vettél észre. Hát figyelj, úgyis pár kört megyünk, csak utána vissza tudod nézni. Hát És- ezután még egyszer bújok, azt utána mehetünk a másik. Jó. Hát Dick is nem Hát talál. inkább az, mert az legalább tudunk mindent. Ja, hát azért az jobb. Annak több értelme van. Hát Dick. Áú. Dick. Robitus. Saját magam flasheltem be. Aszkom. De mi az Isten nyila? Hát ez az Ennyire Istennek a vak nyila. vagyok, vagy mi a bánat? Én nem tudom. Ugyanott mászkálok. Tik mi az a zene? Mi volt ez a zene? Te hol voltál? Szia! Hol vagy? Fönn voltam. Nem, amúgy nagyon jó helyen voltam, majd visszanéztem a live-ot, és ha én láttam magam, akkor el. Tik amúgy most, ahogy bedobott a konténerben, nálam volt 2x. Mi a fasz? Mi? 2x volt. Milyen kéti? Hát nem tudom, 2 ilyen piros x. Amúgy remélem, hogy nem befolyásolja a grafikát, vagy mi a grafikát. Hogy lássalak azt, hogy levettem a grafikát. Mert ha amiatt nem láttalak, akkor viszont az gatya. Azt mondod, hogy ez gatya? Jó, hát majd úgyis kiderül. De hangos. Főhangerőt egy kicsit levesszük. Hangos volt. Na jó. Dick. Nem ezt akartam. 3, 2, 1. Go! Egyszer ezt adlám. A baj, nagyon elrontottam. Stokosba kell menni. Szóval elrontottad. Érdekes. Azt mondod? Itt sincs. Ide be lehet menni, azt hiszem. Innen. De engedj már be, game! Ja, hogy lehet ide, nem is ide lehet bemenni. Nincs. Nagyon érdekes. Mondod? Ott már voltam. De ez beflashet. Úristen, ez nagyon közel volt. Abban nagyon elrontottam. Nekem meg nem tudom, van ahova be kéne tudni menni, egyszerűen nem enged be. Nem tudok bemenni. És Nem tudsz bemenni. Nem. Ja, hogy ide így kell bemenni, akkor nem szóltam. Akkor egy szót nem szóltam. Aha. Itt valamiért flashelődök folyamatosan. Jó, mondjuk azt el tudod dobni, úgyhogy... Dick. Hú, de fura nézni, hogy itt a T-Rex egy rohangálsz. Júj. Szóval akkor te látsz. Nem.
Nem mondtam, hogy látlak, csak hogy rohangálsz. Mm. Igen, ott van az. Tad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 a. Nem vagy itt, igen. Itt már voltam. Van az másik izé. Ez bedob a bocihoz, igen. Dobjál csak ide ki. Érdekes. Felettébb érdekes. Hát ez tényleg érdekes. Szerintem is úgy érdekes. Ezt kerestem. Most Mi? ide tényleg nem lehet bemenni, vagy csak én nem tudom bemenni? Mi van a lépcsőnél, vagy hol? Igen, a lépcsőnél van egy kék ajtó. Ja, de nem lehet bemenni. Ja. Nem mindegyiken lehet bemenni. Hát egy barna lépcső, és ott van alatta egy ajtó. Hát lehet, nem lehet bemenni. Nem mindegyiken lehet bemenni. Itt se vagy. Wow. Szia! Mi az, hogy szia? Mit csinálsz ott fönn ahol fönn van a szén a földű? Nem csinálok semmit. Csak itt vagyok. És oda hogy a faszomba, bazd meg? Könnyen. Mert így akkor meg vagy. Csak... Ja. Nem biztos az, meg kell ülj. Jó, hát ez itt szar, hogy amúgy... Nem is értem, mi ez a pálya. Ott vagy! What? Jézusom, leugrott egy T-rex. Te még mindig ott fönn vagy azon a szaron? Nem. Ó, de jó. Ó, hogy az a rák megette amúgy ezt a... hülye... Hagyjon békén T-rex úr. De most nem potyog... Ha! De megijedtem. Jöjj! Jöjj! Hova bújt? Dick! Hova ment? Mi a... Csöcs! Dick! Ez hova ment? Hogy az a... Aj már... Jó, mindegy. Ezt amúgy nyered. Szia! Segítségül, de ez egy T-rex. De amúgy ez mi már, hogy nem lehet téged utolérni? De... Jó, hát ez így, ez mi a picsa? Amúgy ez nagyon hülyén van. Mi az, hogy aki kerget téged, az lassabb? Most komolyan, ezért nem tudlak utolérni? Nem! Jó. Jó. GG. Na, nézd vissza akkor azt a részt, amelyiken... Na, Nem én kíváncsi találtalak. vagyok. Aztán, amúgy egyébként ott hol voltam, ahol élet terrautó, abban voltam. Ne szórakozz velem! Mondom. Ember... Először elbújtam a terrautó mellé, megvártam még elmész, azt beugrottam a terrautóba. Csak az hol van? Nem tudom. Na, itt. Csak olyan rész kéne, ahol ott mászkálsz. Kell nekem egy olyan beállítások, kimenet. Megmerjem kockáztatni, hogy én ezt átalakom, és akkor így. Így a bitrátám milyen lesz. Jöjj. Hát nem tudom. Valami kiderül. Várjál! Jó, én láttam magam. Ne. Na jó van, majd elmondod. Konkrétan amikor, mert volt egy olyan, hogy ott Igen. álltál velem szembe, ott álltál konkrétan a terrautó előtt, Ó.
És volt egy rész, amikor pont úgy fordítottad a karakteredet, hogy konkrétan teliben rám láttál. Tehát nem tudom, hogy nem vett észre. Aszkom. Most kíváncsi leszek, most a kódolót egy kicsikét variáltam megint. Hát, ha nem pixelesedünk annyira. Már csak jó kérdés. Be kell írni, hogy 10 perec. Let's go. Né legyek a kereső, vagy bujó? Nekem kék. A szó szerint kék. Elméletileg már mondom. működik is, már az SVC, tehát nem is kellett írni. Ezt mondod? Hát majd mindjárt kiderül. SVC, tehát nem lehet, hogy amúgy nem kell hozzám. Én mindig szoktam használni. Amúgy úgy tudom, hogy hogyha egyszer azt beírod, ugye azért, vagy nem tudom. Mindjárt kiderül, működik-e. Mindjárt. Most erre lesz kíváncsi, hogy a live-ban ez bejön, pixelesedik. 10 percen. Jó. Mozgok egy picit. Elméletileg most nem pixelesedik a live-on. Az lenne a cél, ugye, hogy ne legyen pixeles. Azért hülyén néz ki. Csak késik aztán. Itt még csak most kezdődik a meccs. Jó, hát minimálisan, az meg nem számít. Az nem lényeg. Az már nem lényeges. Azért amúgy az komoly, hallod? Jó, mondjuk itt benn van csak ennyi FPS-em, de amúgy ezen a pályán alapból van FPS-em, dik. Az a jó. Meg amúgy tudod, hogy miért fog még utána? Mert most oké, hogy kimegy a live, de utána nagyon pixeles lesz. Kivéve, ha megkapom a YouTube-nak azt a másik kódolóját. Nem tudom pontosan, V betűvel kezdődik, azt hiszem, a kódolónak a neve. Az a lényeg, hogy 2K 30-ba vagy 60-ba kell feltölteni a videót, meg nem tudom milyen nagy bitrátával, és akkor kapod meg az új kódolást, és akkor Full HD-ban nem pixelesedik a videó. Na. Úgyhogy lehet, hogy még majd át kell váltani, és megint nem jó az egérérzékenységem, én beszarok ezen a játékon, miért nem tud ennyit meg elmenteni? Hú, most már jó. Szóval, ja. Majd ezzel a bitráta beállításokkal okoskodni kell. Érdekes. Azt mondod, érdekes? Hú, lehet ez a fiú? Hát elbújva valahol, a pályán. Hát valahova nagyon. És mi van, hogyha kinyitotta az ajtókat, de csak Csalinak? Mi van, hogy nem? És mi van, hogyha de? Mi van, ha nem? Hát... Akkor rossz helyen keresem. Bakker, már tudom olyan, de oda nem lehet menni, jó, akkor nem szóltam. Hova? Tudod, van kín a konténer. Ja, és hát ott oda ugye hogyan? fönt Hát nem tudsz fölugrani. De amúgy azt szerintem azért vették ki, mert Hát az... de hát a tetőről. Esetleg. Hát, ja, esetlegesen. Amúgy az is segítség valamennyire, hogyha a játék ugye kiírja, hogy a nevet. De ne írja ki. Hát ne írja ki a nevet, igen. Írja azt, hogy nincs itt senki. Pontosan? 2 helyet nem néztem ott meg, nem baj. Na milyen 2? Az nem lényeg. Ezt mindjárt kiderül, hogy valamelyik fán vagy. Na. Miért lennék fán? Hát, tudod kinek a taktikája volt, hogy főbújt a fára. Nem az Főbújtatok. enyémé. És ugyebár... Nem találtam senkit, és utána... Hát igen, ott voltatok. Hát a Creepy 4-2-4-2-nek volt. Nézzük csak meg ezt a helyet. Jó, nem jött be a kezdőhelyre. Ezért Ám pedig már gondolkodtam rajta. Milyen csúnya. De nem hiszem, hogy nem tudod a saját taktikádat amúgy. Milyen saját taktikám? Jó, hát akkor elmondom, mert hú de nagy dolog, amikor elbújtál, tudod, ott a kis épület mögött a deszkák mellé. Aztán megvártad még, megyünk a kezdőhelyről, aztán oda kúsztál a kezdőhelyre. Ja.
komolyan ezt elfelejteni. Nem Hát, felejtettem. ilyen. Amúgy tényleg nem felejtettem el. De akkor miért nem tudtad? A padnál nem működik a teleport. Mi? Az, ami van itt a pad ugye a kezdőhelyén, ott már nem működik a teleport. Hát az... Megváltoztatták. És itt sincs. Haló? Dick. Hát te valahol nagyon elbújtál, Dick. Hát ez lehet, hogy jó buvóhely, lehet, hogy már nem emlékszel rá. Hát amúgy benne van a pakliba, hogy nem emlékszek rá. Vajon hol lehetek? Hát igen. Várjál, ilyenkor hú, mit szoktak az izék, hogy chat, hol van? Chat! Nem láttátok, srácok? Írjátok meg a chatbe. Hát nálam nem érje meg senki. Meg hogyan látnák, ugye bár. Hát telefonról. Jó, amúgy az érdekes, mert... Ja, hogy ők hogy látnák? Ja, jó, nem szóltam. De amúgy az Hittem, hogy érdekes, hogy így live-ból ugye kevesebb részletet tud kivenni az ember, mint amúgy. Vagy live-ból több részletet ki tudsz venni, mint hogyha te most játszasz, mert nem látsz annyi mindent. Live-ból sokkal jobban észreveszed. Amúgy hülye vagyok, már tudom, hogyan lehet oda föntre fölmenni. Mármint hova föl? A konténeres genyó. Hát a izéről, a tetőről. Nem. Akkor. Van egy másik taktik. Milyen másik taktik? Hát ha Pokorról? innen... Ja nem, innen nem lehet bemenni. Jó, nem szóltam. Hát akkor meg miért mondod ezt? Hát. Ide se lehet már fölmenni, vagy mi az Isten nyilat? De hova? Azt tudom, hol van. Benne az épületbe. Ja. Tudod, szekrény teteje. És akkor oda be lehet bújni ott is a textúrába. Ja. De fel lehet ugrani a szekrényre, csak már nem lett szemből, hanem oldalról. Azt néztem én is, azt hittem, hogy kitörölték, de oldalról még föl lehet menni. Tényleg. Ja, szemből nem lehet fölmenni. Hát engem oldalról se enged. Hát akkor te majd nem jött csinálsz, mert én oldalról föl tudtam. Hogy az Isten. Na mindegy, itt a szekrényen ugye van a felső rész, oda ajzétam, de hát... Hát de nem igen, tudok tudom, fölmenni. hogy én az oldalról föl lehet ugrani. Hát engem nem érdekel, nem tudom. Az volt az első hely, amit konkrétan megnéztem, amikor elkezdtük játszani. Ja, az jó. Azt hittem oda bújtál először. Hát és kajak nem találom, mi az Isten. Hát pedig ez nagyon-nagyon izés hely. OP. Vagy, Hát vagy nem egyszerű. mondanám OP-n. Várja. Megnéztem egyáltalán. Itt nincs. Jó, 2 percnél megmondok annyit, hogy kint vagy bent, azt ennyi. Oké. Szerintem én elfelejtettem annak a helynek az izéját, mert én amúgy kb. Melyik most helynek? mindent is bejártam. Ó, ez biztos, hogy nem. Legalábbis amit így hirtelen tudok. Vagy Hát várjál. ezért mondom, Fú, hogy már biztos, hogy nem. barlétrába. Szegény létre. És nincs itt. Hát persze. Nem olyan keres. Na jó van, én amúgy kint vagyok, by the way, kint. Ó, szóval akkor kint. Aha. Szóval kint van a fiú. Hát kint, hát. Értem. Friss levegőn. Aha. Aha. Ezt is majd vissza fogom nézni. Biztos jó amúgy a szemed? Most ez így nem izéból. Nem tudom, szerintem nem. Kezdő épület tetején biztos, hogy nem vagy. Biztos? Nem lehet, hogy csak beleolvadok a tetőbe? Biztos, mert körbejártam.
Ez nagyon érdekes. Hát ez szerintem is, hogy nem veszel észre. Mondjuk nem tudom, hogy C2-vel újították-e, a Cségóba itt instant észrevettél volna szerintem. Vagy nem tudom. De Cségóba szerintem ma észrevettél volna. Lehet. Ott se vagy. Hát ott se. Szóval akkor kint vagy. Hát mi hol nem? Vízbe ugye nem lehetsz, mert ott megfulladsz. Hát sajnos. Ó, van egy ötletem. Bazd meg, nem lesz időm odáig elmenni már. Kurva éle, menj már le! Ott voltál. Ugye nem itt fönt voltál a víz fölött? Konkrétan egy iszonyat jó helyen voltam. Na, hol voltál? Hát ezt most nem árulom el. De tényleg hol voltál? A fa tetején. A kicsike fa tetején. Hallod? És nem látszik. Hát ott voltam a kicsike vagy fa legalábbis tetején. lehet, hogy nem tudom, majd megnézed a live-ot, hogy látszik-e úgy, mert nem tudom, én nem Pedig- láttam. Most akkor én leszek a kereső. Jó. Pedig itt még Watch izé. out. These Még boys azt mondom, have hogy got a bit of cségos an arsenal when karakterek they go lennének, back mert ott még using ugye it. zöld volt a karakter. Itt Ja. meg a kék van. Jó, de viszont nálam le van véve a textúra, azt is vett figyelembe. Ja, lehet megnézem. Úgyhogy Be, lehetséges, amikor hogy ez a baj. konténerbe mászkáltál, akkor... De föl se néztél a fákra szerintem. De amúgy néztem itt távolról, így direkt nem néztem fölfele a fára, de amúgy láttam a fákat, szóval azért. Nem tudom, lehet amúgy tényleg a grafika minősége miatt ilyen. Azért nem vettem észre. Most kezdődik? Come on, Ja, chop, akkor chop. még van egy perc, hogy elbújj. Én meg amúgy már régebb bújtam. Hát én látom magam. Az jó. Most is, hogy amikor itt futsz a konténerben, konkrétan látom a karakterem lábát, hogy ott van. Ja. Az jó. Akkor te nem nagyon figyeltél, vagy nem tudom. Tehát a Hát telibe azért látom, hogy ott a lába a karakternek. Hát akkor mindegy. Mindegy, akkor easy win. Azt mondja kép. Modell textúra, aha, közepesre. Azt úgy. Részecske részletessége szerintem nem kell. Hát elméletileg így. Azt mondja, szóval az a részecske hatások összessége. Nazsa. Jó. ezt Megnézem, hogy nem-e kopisztál engem. Hát, de nem kopisztál. itt talán jobb lett. Ja, erre nem lehet felmenni erre a fára, azt tudom. Bazd meg, most már tényleg, most már rendesen vannak árnyékok is. Az is buktató Ja, lehet. miért baj? Hát annyi, hogy buktató, mert ha olyan helyen bújsz mondjuk, akkor hogyha pont úgy megy rád a fény, és akkor az leveti az árnyékot, és ha azt észreveszi a másik ember, akkor bukta. Miért te most olyan helyen vagy mi? Hát nem, csak hogy amúgy látszanak az árnyékok. Hát Én igen. Én közben nézem a live-ot ám vissza. Én is. Figyelgetem. És amúgy az a vicces, hallod, hogy a live-ba sokkal részletesebb minden. Több részletet látok, mint a kijelzőn. Az mondjuk elég sus. Hát ja, meg még a színek is sokkal jobbak, és amúgy... Aha! Ja, megtaláltál. Jó, van, én nem menekülök-e? Be miért nem? Hát már minek? Júj! Ezt éreztem a lábamon, basszus. Hangszóró miatt. Ja, még most szólt a zene. Hát nem, ahogy megöltél. Ja, A Queen countrymen. de most miért nem ért véget? Hogyan van ez az egyedi pálya? Az előbb véget ért egy kör után, most nem. Nem tudom. Oldalról szász. Én most esküszöm megnézek egy teleportot. Melyiket? Nem mondom meg. Hát de miért nem mondod meg? Mert Úgyse leszel ott. Titok.
A titok, hogy megnézi a növényes Na, teleportot. van egy olyan jó hírem. Nem biztos. Hogy nem működik. De, működik. Jó, oké. Növényes teleport? Nem. Lead the way. Akkor az a motorok? Mi? Kis izénál, amik vannak motorok? Milyen motorok? Mi van? A kis épületben vannak egymáson motorok. És ott van De egy nem teleport? a izé motor, az automotor. És ott van teleport? Nehogy már nem emlékszem. Hát én azt kajak nem tudom azt. Jó, már jó, Amúgy már tényleg vágom. nem működik a izés teleport. Konkrétan teleportál, viszont csak vissza az asztalra. Ó. Érdekes. Beírja GG. Na melyik teleportra gondolhatott a fiú? Hát nem tudom. Erre? Ki tudja. Ez még működik. Ha most nézem, hogy izé sötét Ah! helyen. Sötét helyen eléggé pixelesedik a live. Júj. Miért? Vagy nem tudod, nem tudod? Mit? Vagy miért? Hát amikor sötét van, ott bepixelesedik a játék. Hát de miért? Nem tudom. De fogalmam sincs, pedig a bitrátát már hova vegyem föl? Hát már 2K-nak a 30 FPS-es bitrátája van belőle. Visszadob az asztalhoz. Melyik teleportot nézted meg? Azt mondja. Jó, én most kockáztatok egy picit a bitrátával. Mert laggoljál? Nem fogok laggolni, egy picikét. Megpróbálom, hogy feljebb tolom hogy hát, hogyha így az árnyék jobb lesz. Mert laggolni nem laggolok, mert az FPS-em megvan. Most az más kérdés, hogy a stream, túlterhelt kódolás, gondoltam. Jó, hát akkor egy pici laggaz lesz. De minek olyan egy bitráta kell? Nem a bitrátát, a kódolásnak a ugye van gyors, leggyorsabb, meg ilyen bizé, cucli. Jaha. Hát ja, igazából ezzel már nem tudok jobban. Ez a CF, vagy CRF, nem tudom mi akar lenni. Micsoda? CRF. Ja. Kódolásnál. Azt meg kell nézni. Lehet, hogy azzal is lehet játszani. Jó, meg mert most igazából árnyéknál pixelesedik. Most azzal mit csináljak? Hol a fenébe vagy? Hát nem igaz. Hol a fenébe lehet? Érdekes. Ezt most esküszöm megnézem, ezt feltolom. Ez roppant érdekes. 30 000-re. Mi van? 30 000-es bitráta, gyere rám! Ez bolond. Hát de most miért? Jó, túlterhelt kódolás a idő. Azért mondom, hogy bolond. Na, akkor jó, de ez viszont jó hír, hogy tudom, hogy meddig kódolhatok. Akkor 25 000-es Itt marad. leszel. Hát Hát az nem talált meg a fiú. már elhitt. Jó, oké, eltűnt. Itt miért nem tudok terroristaként ide felugrani? Nem tudom. TT-ként meg felugrottam ide simán. Hm? Haló? Nem tudom. Nem vagy. Aztán ezután lehet majd lövök még fel valami jó kis liveocskert még ezen kívül. Csak nem tudom. mit. Miről? Igazából úgy Minecraftra gondoltam. De... Már ugyebár, hogyha meg lenne a régi Steam fió, kedves Steamecske, hát akkor Hát nem miért nem lenne baj. mentetted el a Steam Guard kódot? Hát épp az a baj. Törlőt. Az a baj, hogy nem mentettem. Fogalmi, hol lesz. Most jó, én is meg 2 percnél mondom. Kint vagy benn. Azért házon belül nem néz. Hát igen, ugye nem ártana körülnézni. Alaposan mindenhol. Meg ki Hát tudja, én hol van. easybe kijöttem a lépcső alól. Nem Ja, mert nem figyeltem, hogy mentem be, és ugye már nálam a monitor az nagyon sötét ám. Ott a monitoron a fekete, az nagyon durván fekete. Ja.
Mert az alapbeállítást használom, aztán ilyen olyan fekete, mint a bűbánat. Nincs beállítva. A rosszabb se állogatja. Meg ugye ez nem az én monitorom, nagy monitor, most a kis monitoron játszok. Ja, értem. Mert ez 75 Hz-es. 2 perc és mondom a segítséget, ha addig nem találsz meg. Hát, Aztán Még lehet nem OP ez a találnak. hely, mert ugye tekintve, hogy ugye be van állítva azért. Na bazd meg. Hello! ilyet mondok, ez a hely. Én is tudok késelni. Na, ezt viszont javították. Emlékszel, hogy nem lehetett késelni kintről? Hát nehezen, de lehetett. Na ja, most Hát már akkor megvan. most én leszek a bujó. Oké, jó. Akkor utána mi PvP? Ja, mondjuk azt lehet akkor azért külön kéne, külön streambe. Csak azért mondom, Nekem- mert én rájöttem Hát de- szerint... Az a cím, hogy PvP. Mondjuk jogos, bazd meg. Csak most azt nem tudom, mert amúgy, amikor mi átmentünk a másik pályára, már azon is laggoltam. És van egy olyan tippem, hogy hiába a kódolás, mert amúgy sokat nem tesz rá igazából, sőt semmit. És nem tudok rájönni, hogy most vajon miért. Hogy most a nagy pályát nem szereti, vagy nem tudom. Jó, ez még csak bemelegítés volt. Come on, let's go! Kezdődik a meccs. Hát végre. Akkor arra is kéne valami pálya a PvP. Amúgy igen, lehet, hogy valami kis pálya kéne, akkor biztos nem laggolok. Várjál, úgy, hogy hogy én indítom a pályát, úgy az nem terheli pluszba az én gépem? Miért számít tény? Hát mert tudod, tudod, hogy amikor, mi a neve, beafkoltam ugye, és akadt a pálya, amikor Ja, Úgyhogy nem tudom, mert ha azt terheli a gépet, akkor lehetséges, hogy azért laggolok. Amikor olyan nagy pálya azt van. indítom én akkor. Ja. No, meg hát nem tudom, hogy mennyire van optimalizálva most, hogy ugye C2, mert amúgy most is 49 FPS, 49. Jó, oké, megy a stream is, de hát könyörgöm. Azért nehogy már ennyit számít. Megindultál már? Aha, megindultam. Aj, már mász már onnan ledik, hát. Hát ez... Ott nincs. Aha, ez ide földob. Mi a motorról? Uh-huh. Dick, ide meg már be se lehet menni? Ó, Konténernél tudod. ja. Ó, mondjuk itt ez mindig is ilyen szar volt, hogy alig lehetett, de amúgy szerintem itt már be se lehet oda menni. Tembe. Nem tudom, nem tudok bemenni. Mindegy. Nem, be lehet csak... Mindegy. Vagy bogos. Ilyet. Mm. Nem ott. Igen, itt lehet mászni. Jó, itt nincs. Megnézzük. Itt, ott sincs. Oké. Ott sincs. Jó. Akkor szerintem a kinti helyek az kilőve. Csak nem, hogy olyan helyen legyél elbújva, ahol...
De különben izét ad ugye, hogy ahol lépcső alatt ugye sötét van. És ugye, hogy ott nem látni, de a nevet az kiírja. Szóval az egy plusz segítség. Szóval igazából sötétbe is észreveszed a másikat. Írja a nevet. Te jól csináltak. De hát hol van ez a fiú? Hát hova bújt ez a fiú? Én se tudom. Ja, az jó. Dik amúgy halkabb vagy. Miért lennék halkabb? Jaj. Júj. Júj. Megijedtem. Te vagy halk. Ja, hát távol voltam a mikrofontól. Hát na látod, ne legyél távol. Hát. Dik, ez ugrott valahun. Haló. Halló! Hát mit ugrálsz? Mi vagy te, bakkecske? Én nem... Dik, te ott mit csinálsz? Haló? Uram, maga mit csinál? Kertész vagyok, elnézést. Mi az, hogy kertész, uram? Jól tetszik lenni? Gondoztam a növényeket, hát uram, hát ne bántson. Hát de, mi bakadtam-e? de úgy volt, hogy a izét te nem sebzel engem. De direkt nem öltelek meg. Csak így lelassítottalak. Kedvenc részem. Dik, mit csalsz? Mit csalsz? Mit csalsz? De a rák megette azt a... Leestél le. Hú, már! De amúgy csak ezért szar, hogy... Meg ezt nem értem, amúgy komolyan a keresőnek miért nem lehetett nagyobb sebességet adni? Most értem, most elbújsz, vagy mit tudom én? Vagy elmenekülsz, akkor cseszhetem. Remélem ide bújtál be. Nem. Na most már megint miért nem tudok kimenni? Azért már. Na, nyugi. Keine pánik. Pa. Ezt nem így akartam. Tök. Nézd meg rokkál. Hát hol van ez a fiú? Tudom. Remélem pont olyan helyen vagy, ahol... ahol nem tudok bemenni. Mert nem... Na. Olyan helyen hogy lennék, ha te nem tudsz bemenni, akkor én se. De nem az, mert tudod, mert neki téged beengedett, engem nem. Ja. Azért tudod, van itt ez a szekrény a lépcsőkanyarulatnál, és ugye én ott nem tudok fölmenni a szekrényre. Hát nem ott vagyok. Jó. Ez már iszonyat nagy helfem volt. Hát igen. Még oda nem tudom, hogy nem tudsz fölmenni, pedig... Nem tudom, egyszerűen tudok. nem enged. De majd vissza is nézheted, a gondolod. Majd azt most megint visszakeresni annyit. Hát Dick, bazd meg, ha nem tudom hova lettél. Hát én se. Olyan gyorsan eltűntem, hogy már én se tudom, hol vagyok. Az jó. Te magad se tudod, az komoly. Hát ezt én se. Annyira jó hely. Érdekes. Mi olyan érdekes? Hova bújhatott ez a fiú? Hát ezt én tudnám. Nem. Nincs ott. Nincs. Itt sincs. Ha. Ja, kim vagyok, haha. Tényleg?
Ja, elment a 2 perc. Amúgy az érdekes, kint kereslek. Pedig itt vagyok. Az jó. Mi van, hogyha... Mi van, hogyha mi? Haha. Remélem fönn vagy megint egy fán, csak nem látom. Miért lennék fenn fán? Nem vagyok én Paukember. almaszedő. Hát, az még nem tudom. Kint vagy. Mit? Kint. És így sincs. Kint, bazd meg, kint, ezt valamelyik helyről nem tudok. Én nem tudom, hogy erről nem tudsz-e. De elég obvious ez a hely. Aha, ugye lejár az idője. Gondoltam. Menj már le! Hát könyörgöm. Kint van is. Te a kezdőhely mögött mit bujkálsz? Itt vagyok már szinte 5 perce. És érted, föntről látlak meg, könyörgöm, mi ez a textúra? De amúgy... Meccs törölve. Mi van? Nekem azt írja, hogy meccs Nekem is. törölve. Vajon Ott volt azt hiszem, hogy 5 perce a ház mögött. Csak amikor láttam a Hallod, magyar részt, akkor... Amúgy azt vágod, hogy live-ba kurvára látszódik? De Mi, különben hogy ott nem. vagyok? Mi, hogy ott vagyok? De amúgy nem látszik. Na hát. Ennyit tesz, hogy a live-ra jobb a minőség. Aszkom. De hogy lehet jobb a live-ban minőség, mint Nem nálad? tudom, ezt nem értem, hallod? Nálam elmosott minden kb, de a live-ba olyan tűéles minden egyes levél, nálam meg össze van mosódva. És nem értem, hogy miért. Hát az elég sus. Hát ja, az úgy fucking live logika, vagy nem tudom. Esküszöm, live szerint kéne mennem. Ha nem lenne késleltetve, akkor még tudnék is úgy menni. Hát. De az már nem bírja a Now gép. is the time. Ahhoz már csóró a gép. Amúgy várjál, nem most lett volna csere? Egyet mentem, Ja. 2 után volt Ja, csere. tényleg. Csak hülye volt a játék. Júj. Ilyet mond Júj. Hát, ropog mindenem. Ropog mindenem szó szerint. Már pongott időm. Vásárolnunk kellene. What? Mi van? Spórolnunk kellene. Dick. Nyomom a C betűt, és akkor így dobálja ki a izét. Fegyvert szeretnék. Utálnam. Középjelölés. Követlek. B-jelölés. Fegyvert szeretnék. Vásárolnunk kellene. Formudik. No. Zsámó. Na zsa. Zsani. Ilyet ír F. Jó, itt nincs. Na várjál, most megpróbálok itt menni a polsznál, amit mondtam menni közben, amúgy majd nézd vissza nyugodtan. Milyen polcnája? Szóval, hogy én itt szó szerint nem tudok. Dick, erre fölenged. Na látod, ennyit. De csak eddig enged, tovább nem. Tovább nem tudok menni. A darabig fölenged, de tovább nem. Na mindegy, ezt majd úgyis meglátod. Tovább nem tudok menni. És Na nem fasz. tudom. Ezért mondom, nem tudom mi van. Előbb, eddig amúgy addig se engedett fel. Szóval nem értem ezt a logikát. Ez ilyen
fucking game logika. De most még mindig ott próbálsz oda fölmenni? Nem. Nem csak késik a live. Hú, ne lehet ez a fiú. Te valahol kint ugrált, vagy itt lent ugráltál. Én soha. Aha, nem mi? Ez az ajtó miért van nyitva? Te itt mit csináltál? Itt mentél ki. Na várjál. Itt mentél ki. Itt nincs. Ó, bakker. No! No! Ugye esküszöm forestezni kéne, ugye, hogyha lenne forest. De ugye bár nincs forest. Szóval... Igen. Forest nélkül az élet gyötrelem. Inkább nem éneklek, Azt mondod. mert szörnyű a hangom. Igen, azt mondom. Érdekes, de amúgy nagyon durván el tudsz bújni. Hát még szép. Ennyit ér amúgy az a taktika, hogy amúgy mozog az ember közben. Csak ugye azt Hát. óvatosan kell. Nehogy szembe menj a keresőbe. Hát én úgy csináltam. De amúgy ez elég. Jó, hát igazából így, hogy ismeri az ember a pályát, másképp nem is lehet. Itt még nem néztem meg. Jó, ott nincs. Ott sincs. Itt se néztem még meg. Jó, ott sincs. Mindig jött valami értesítés. Ilyen kózat. Hát csak a... streamel valaki. Már lehet. Már lehet a fiú. Hát én is Fiú. sajnos. Segítenék, de nem tudom hol vagy. Max 2 percét tudom meg. Jó, hát... Jó, az is. És úgy beszéltük meg, hogy 2 percnél. Csak ugye én nem jutok el addig, hogy... Addig túléljem. Mibe halsz meg? Nincs fall damage. Hát, mármint úgy, mert megtalálsz így, amikor azért én bujok. Ja. Hát én... De viszont amit újítottak, ugye nincs fall damage, a régiben volt fall damage. Ja. Te az emlékszek, viszont volt, amúgy hogy nagyon abba jó. haltam meg. Ez viszont amúgy nagyon jó. Hát ja, mert régen volt, hogy abba haltam meg. Hát ja. Érdekes. Ott nincs. Itt sincs. Nincs. Halló, szia! Te mit csinálsz ott? Nem semmit. De mozógjál már! Hát Istenem! Hú, ebbe a játékba ilyenkor! Ilyenkor tudom rühelleni ezt a játékot. Hello! Ne! Jó. Hú! Na. Ja, majd csere. Ja. Hú, Jézusom. Hogy menjünk PvP-t? Egyébként... Nem, még te kettőt mennyi. Jó. Amúgy egyébként nem ott álltam, hanem a növény mögött bújtam, mert csak rájöttem, hogy ott a növény mögött van egy rész, ahol be tudsz menni, és átlátsz a Igen. falon. És ott láttál volna, hogy a növénybe vagyok. Hát ja. Azt mondja. Tehát Move it, son. Aztán utána majd akkor PvP előtt én dohányzom egyet, addig egy kis szünet Az- lesz. az... Aztán, ja.
Meg kell a szünet, mert a szünet az jó. Előtte meg amúgy izénál bújtam el. Ezen furcsáltam, hogy lehet, hogy a hallásod se jó, vagy nem tudom. Ja. De konkrétan 5 másodperccel azelőtt, hogy ki tudtál jönni a kezdőhelyről, felugrottam a kezdőhely tetejére. Dick. Let's go. Utána, amikor láttam, hogy bementél házba, akkor lementem, és ahol mondtad, hogy ott kijöttem, ott amúgy nem kijöttem, hanem csak direkt becsuktam az ajtót, és másik irányból nyitottam ki, hogy olyannak tűnjön, mint ha kimentem volna. Ó, Aztán megvártam, még kimész, ott fölmentem. az jó. Azt utána meg ott már csak álltam, mert rájöttem, hogyha bementél volna oda a mögöttem lévő helyre, akkor észreveszel úgy. Tehát Ja. Aszkom. hát mi a baj? Bolondcset. Paparazzi. Na meg amúgy ezért lenne ugye jó, hogyha lenne fejhallgató, mert jobban hallanám ugye a térbeli hangokat. Ami nagyon sokat segítene. Mibe akadtam meg? Nem tudom. Megint beszorultam. Halló? Beszorultam a bokorba. De ha ilyenkor mi van? Nem tudom. Hát nem tudok kijönni. Vége. Hát te ne követsz, bazd meg, mi a fasz? Júj. Anyám! Oing! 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 Wow! De! Miért nem jövök ki a vízből? Hú. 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 Azt a rohadt, na most kiugrott a szívem. Miért ugrott? Ja, mert menekültél. Hát elakadtam a semmibe, de azt nem tudom. Amúgy így Ki akartam viszont, jönni a vízből, azt nem jött ki. de így viszont, hogy menekül is ugye a bujó, így azért izgalmasabb. Hát én ezt mondtam, hogy ezért legyen így, mert ennek úgy Hát azért kicsit több jobb. értelme van. Jó, de én meg mindjárt megiszom az energy drinket. Na, már meg is. Aztán volt egy fél literes, meg ugye Meg egy meg egy kicsi. 250. Jó, de hát azt várjál, hát azt már mikor ittam, azt még mielőtt elkezdtük a live-ot, akkor ittam, nem? Ja, Hát, jó. azt addigra Ja. megittam. Lenne kamera, Én egyet ittam reggel, azt ennyi. Ó, az igen. Esküszöm, most ha lenne kamera, akkor azt hinnék, hogy bort iszok. Lehet azt szól. Nem lehet, nincsen rá pénz. Na, Közben nem írtak chaten, gondolom nem. Mert ki az Isten nézne engem? Ja. YouTube adott ma ajándékba egy nézőt. kit. Nem tudom, mert nem látom. Lehet, hogy te vagy az. Hát nézem a saját streamem, természetes, hogy lássam a chatet. De azt elvileg már nem számolja be. Hoppá! Mi van? A picsába. Kilógott kezed. Tényleg? Ja. Ó, Istenem.
Na várja, most hány szoba? Ja, egyszer bújtam, mi? Hány szoba? Move it. Hát Move it. egyszer bújtam most az előbb. Ja. Utána ment a PvP. De ja, utána PvP-t tolunk. Előtte egy gyors bagószünet. Aztán ja. Meg az egyéb szünet, ami kell, mert már a belsőségeim már görcsbe vannak. Na. Te éhes vagy te is. Nem az. Az energy drink. Ja. De azért azt nem mondom ki live-ba, hogy mit okoz. Hát hasfájást. Na zsa. Az igen. Ja, 9 perc, ja. Nem keresett senki. Nem. Elég szomorú. Pám, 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 parám, parám, parám. Parám, pám, papám, parám, parám, parám. Rabam, babam, babam, bam, babam, babam, baram, baram. Baram, badam, badam. Shalalala, dara, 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 dara. Na. Tick. Úgy nekem hogy van egy pici tippem, hogy szerintem miért nem lehet már felmenni a konténernél itt kívülről. Mert? Mert hogy gondolom, aki a konténerbe akar elbújni, az ne az legyen, hogy itt random fölmennek kukán, és akkor már észreveszik, hogy ott van. Ja. Hanem mit tudom én De a amúgy tetőről én egy. oda bentre, ami van ugye a könyvtár fölött, az az alagútrész, én oda se tudtam bemenni. Oh. What? Kajak itt voltál benne? Ember, ne csináld már! Na, miért nem teleportál el? Jó. Hmm. Hogy az Isten nyilafaszát, te mit csinálsz ott fent? Én csak ellenőrizem a terepet. De itt miért nem lehet beesni? Könyörgöm, hogy az a rák megette. De mert elakadok a biciklibe. Menj már! Most egy... Mit húgolsz? Menj már! Aha. Aha, szia. Hát ön élvezi a szelet? Igen, ez neked tudod miért problém? Miért? Mert én addig el tudok bújni. Aha! Jó, hát ezt elbasztam, na most már mindegy. Jó napot, jöttünk ellenőrizni a medencéjének a Jó klórtartalmát. Jó napokar! Ha nem... Hello! Hello! Hát ez kész. Jó van, amúgy nyerted. Jó. De hallod, ez a taktik, bazdmeg, amíg te lemész, én addig ki. Jó van. Oké, menő. Hú, Na GG. ez jó volt. Na, akkor egy kis szünet, aztán folyt köv. Break. Hát, addig némítjuk a hangokat.
Visszatértünk. No, akkor melyik pálya? Igen, azt mondja műhelypálya. De várjál már, hadd én bejelek. Fogad már, ne. Elfogadom. Várjál, nekem is le kell tölteni ilyenkor? Hát le kéne, hogy előbb betobjon téged. Jó, azt mondja. Bemész műhelybe, az beírod, hogy pip, te, ez, Várjál. 2 E betű van ott. Most mi van? Most haló Steam, te mi a rákomat csinálsz? Telepít a vírus. Bib. Jaj. Pip. P-I-P-S-T-E-E-Z. Amúgy szerint már most elfelejtem. Pip, stez, de akkor leírom Discord. Várjál, mert nálam a Steam az olyan szinten akad. Oké. Várjál ki másolom. Jaj. Mi az? Hallod, nálam úgy akad most minden. De amúgy szerintem csak a izé. Miért akadok én ennyire? Nem tudom. Humor... Cségó. Ne spameld, mert így is akadok. Ja, jó van már. Jaj. És ez most miért ezt másolta ki? Úristen. Még ez a kedvenc szemótom. Azt mondja, ezt lehet másolni. Ezt most sikerült másolnom, vajon? Aj már! Mindegy, akkor beírom. Úristen, mi ez a lag? Úgy. Fél nap mire megkeresi. És ez most miért nem ad ki semmit? Ja, már elírtam. Úgy. Na, aha, megvan. Úristen, miért akadok ennyire? De csak a Steam-em. Jó, minden kilépünk, oké. Júj. Oké, megvan. OBS-ben nincs túlterhelt kódolásom? Nincs. Akkor nem tudom, mi volt ez. Jó, mondjuk lehet, hogy ezt így be kéne zárni, meg ezt is, és akkor így könnyítene rajta. Úgyni. Na, fasza. Felőlem mehet? Mi? Felőlem mehet? Mi? Hát letöltöttem már a pályát. Ja. Egyedi, de ez is egyedi. Ezek szerint... Nem tudom, én nem látom úgy azért állítani. Na én... Aha. Mi legyen? Minden fegyver lesz. AVP ne legyen. Nem tudom kivenni. Hiába lövöm. Hát akkor mindegy. És persze, hogy AVP-vel kezdek. Várjál. Legyen, mi legyen? Nem. Hát az AVP-n kívül minden lehet. Ja. Hát most M4 lesz. Ez jó pálya, Dick. This is easy. We kill them and we go home. Ja. Ja. De amúgy egyébként nekem így kiírja ezt a... Mit? Vagy görgővel fegyverléptetés, és engem az idegesít. Ja. Nem tudom, hogy kell kikapcsolni. Let's go. Ó, Bakker. az szép volt. Az jó headit kiosztottam. Hát az előbb azt kaptam.
Hát amúgy igazából most jó, hogy kicsi az egérérzékenység. Ilyen, Á, Move fás! it, move it. Jó, most már nem írja izé. Kérsz egy headshotot? Kösz. Szívesen. GLS küldi. Jaj, de jó nekem. We must work together. Aha, azt én is kaptam. Elakadt, mi bakadtam el? Átlövök ezen? Igen. Jó. Aha, te is átlősz rajta. Az jó. Hát az nem jó. Miért nem jó? Mert Mert még egy lövész? elég picike a fal. Nem az, hogy elég egy lövés, csak picike a fal. Hogy legyen, át lehessen menni másik tér felére, vagy ne? Hát szerintem ne. Ja, mert ez kicsi pálya. Az igazából, hogy így egymásról szembe aztán, ja. Forward. Az pont! Rád lőttem, Dick. Hát el is találtál. Ja. Oszkó. De amúgy még a hangerőt sem ment el, ez a rák. Azt kaptad. Várjál. De nem tudom, miért nem ment el semmit. Hiába állítok be akármit, nem menti el a játék. No more talking. Now we Szó szerint, Én meg akartam nézni a téglát, hogy jó-e. ja, szó szerint a játék hangerőt sem menti. will make them regret this day. Bakker! Az szép volt. Ja. Biztos M4, ja, de már hát nem tudom, hogy lehet átváltani. Hát azt én sem. Te átlőtt. Jó! Az jó, az kom! Az jó volt. Ja. Dick, amúgy észrevetted? Nem rage ki? Még. Hát jó, az igaz. Még. Go, go, go. Nem is kell rage-elni ezen. Nem kell rage-elni. Miért Miért kell kéne rage-elni? rage-elni? Dick, mit ugrálsz? Mi vagy te, bakkecske? Hát én az vagyok, az baj. Nem baj. Nekem nem. Ja, hogy jön csak így. Én csak így lazába. Anya, de elakadtam már! Aj már! Te is elakadtál? Ja, azért nem, amúgy be tudtam volna menni, akkor nem lett volna vége. Ja, én nálam is valamit elakadok a semmibe. Jó. Jó, majd a látószögön is kell állítani, mert ez valami otromba szar így. Ugye hozzászoktam a izét, széles fokhoz. Mondjuk a pingem se a legjobb. Meg a válaszidő se fölugrik 19 MS-re. Azt a 3 MS-es Mert most nem te indítottad a szervert. Úristen! Azt a rohadt! Az szép volt. Azt én is néztem egyet. Júj. Amúgy hallod, tudod mit kéne? Esküszöm. Le kéne majd tölteni a live-ot, és amely olyan rész, azt ki kéne vágni és egy videóba belerakni. Na hát. Amúgy ezt megcsinálhatjuk. Na most váltsunk fegyvert. Ja. Jó, akkor megint legyen ugyanúgy. Ja, hogy így, akkor nem váltunk fegyvert.
Jó, 72. Ja, ez még csak bemelegítés. Júj. Az jó volt. Szia. Szia. Hú, de jó Jó skined napot. van. Hát ugye? Csibiripa. Úgy a magyar posta küldte. De... Az fight! Júj. Elnézést, a fájdalmat okozok önnek. Van meg. Most Milyen robogód van? Hát, Neked sárga robogód van, nekem meg kék. Az én a... amúgy esküadom most a PvP-t. Persze, nyilván csak a hasadat találja. Jó, itt elbújtam. De uram, ne bujkáljon! Maga mit képzel? Te mit lősz? Hallod, annyit hallok? Pszim, pszim, pszim. Jaj, te csak így átlősz a dobozon? Miért nem szabad? Hát nem szabad, tiltja a törvény. De miért írtja, uram? Hát Probléma? ezt ne tőlem kérdezze. Az jó, hogy rád lőttem. Amúgy szerintem ennyit számít, ugye, hogy az MS milyen. Mert nálam megint ugyanaz Hát, igen. volt, mint emlékszel régen, hogy lőttem, és én haltam meg, mert ugye te előbb ellőtted. Nagyon sokat számít. Most is lőttem rád, és én Most haltam fel is meg. találtál. Hát de jó, de 30. most, de utoljára már meg kellett volna halnod. Hát nem biztos, 38 HP-m van. Nem tudom, mindegy. This is Alpha. Azért nem akadok ki, mert ez lehet játékhiba is. Hát ja. Nekem valahogy az M4 jobban fekszik. Te, haló, te ott. Észre, hogy láttál? Hát mert látszik, baszod. Azt hittem nem látsz, aztán megvárom, még közel jössz, azt lelőlek. Hát de nem megyünk egymás tér felére. Hát nem az volt a tervem, azért bújtam csak a This is what we vízbe. have been working for. Aha. Gondoltam, hogy ott mész ki! Most megint ott mész ki. Most másik oldal. Fent. Akkor igen. Fent. Dick. Ha mennyi HP-d van már, hogy 3-szor eltaláltalak? Meg van 28. 8. 28. Ja. Te mit spamelsz? Uram! Maga ön? Há, hogyne. Mi történt? Hú! Az anyámat. Elfáradtál, hogy itt Aha. kifeküdtél? Kurta nénike. Aj, már ez Degli Bakker, ez nem az én fegyom. De ne akadjak már el! Aha.
Jöttem eltalállak. Aha, néha. Néha. Néha soha napján kiskednem. Jó, ne, 11-szer találtalak-e? Aha. Hú. Amúgy itt is Nézd. szar az FPS-em, de ugye itt nem érződik annyira. Come on, let's go. Úgy lehet, hogy az is számít, hogy szar az FPS-em? Az is számít. Nem, ezzel majd valamit kezdeni kéne. Csak már nem tudom, hogy mit. Fogalmam sincs, de érdekes, amikor csak PvP van akkor. Mert látod, Hide and Seeknél milyen érdekes, ott tökéletesen megvan még a 100 FPS is. És nem értem miért. Jó, most legyen egy csapatcsere. Move. Jój. Most is rád lőttem, megdaráltalak. Fejre lőttem. Dick. Nem tudok ám olyan gyorsan forogni. GG. GG. Remember, this isn't the killer house anymore. This is real life. Ja. Come on, chop chop. Az! Chop, az! Csop. Come on, chop. Kyer. Dikom, a másik fegyóval nem is lehet, hogy milyen is. Nem tudom, nem dob oda, ahol választani kell, úgyhogy... Move it, son. Na hát annyi azt nem akartam eltobni. Kilövi a szüvegemet. Dick. Szia. Ó, hogy az a rák megette. Aj már! Jó, majd ezzel az MS-sel valamit kezdünk. Jó, mondjuk most jelen pillanatban nem is látom, hogy milyen. Hát lehet nézni még egy pályát. Remove any doubt. Nem is az. Mert alapon, hogyha PvP pályát megyünk, az FPS-em 40 alatt van. Hát az szomorú. De amúgy szerintem megint elfelejtette azt a beállítást, amit beállítottam. Let's move out. Most csak azért is ránézek, azt mondja, két. Nem tudom, valami itt az FPS-em az valami gatya. Gatya? Let's go. Ja, 35 FPS. Uram, miért bán? Már nem az a lényeg. Nem az a né... Hát de most nem. Persze. Jaj, mi ez az FPS? Mondjuk aztán lehet nem is ilyen minőségbe kéne libeozni. A 110-re fölment a pingem, haló! A pingem, MS-em, 240... Lassú szerver időkeret. Haló? Ez mi? Haló? Nem.
Mi van? Dick? Hallod, mi van a szeróval? Hallod? Mi van a szeróval? 244 MS volt. Szeróval. Az úgy igen. Piros bajzét. Nem tudom. Valami Most volt. jó. Hát most jelen pillanatban jó, igen. Ugyanis nincs baj. Aha. Szóval, ja. Ezután kéne egy másik pálya. Dick, amúgy megjött az FPS-em. Na, látod, meghozta a futárt. Ha. Futár bácsi, legközelebb ne késsen ennyit. Mert nem tudom. Na, most érdekes, most jó. Le is kopogtam. Nem döglizünk. Dögli a szar. Elnézést, uram. Igen. Maga ön. De nézd meg. Adok neked egy Watch out. These boys are Jaj. ilyet. Jaj, de jó. Dobozon keresztül, Hedi. Most mi a bánatom van? Már? Ja, vége van. Keresek már másik pályán. Oké. Na. Azt még akkor tolunk egy izét, akkor egy ilyen PvP-s részt, aztán akkor utána tolunk egy Minecraft live-ot. Na, a Minecraft. Az van nem olyan. Milyen pálya? Nem tudom. I'm a Minecraft. Dök. Minecraftos pálya? Jöhet. Mégse. Írják, hogy nem jó. Ó. Mert azért nem jó, mert össze-vissza életsz a pályán, és azt írták, hogy lehet, hogy egymás mellett éled. Annak meg olyan sok aztán értelme. remélem azt, hogy beírtam, jó, oké. Mit? FPS-t akarok állítani. Ja, csak így. Uh-huh. Jak. Jézus. Ja, le akarom korlátozni fix 60-ra. Hát, hogyha az jót tesz neki. Ez mi a bán? Hát itt szerintem te laggolnál, egy konkrétan felnézel az égre, látszik a Saturnus, meg a Föld. Jó. Úgyhogy Ez ez mi az? Az maradok. NVIDIA reflex használható a rendszer késleltetés csökkentésre, ami növeli a PC reakciós sebességét. A boost mód eljárásokat tartalmaz, amelyek növelik a GPU energia felhasználását, és kissé hathatnak az FPS-re lehető legnagyobb késleltetés csökkentéshez. Hát akkor ezt kikapcsoljuk. Aha. Tehát akkor ez biztos segíteni fog még. Király. Még a végén itt meg lesznek a megfelelő beállítások, mire amúgy live vége lesz. Na hát ja. Mert hova nem baj, hát ki kell kísérletezni. Itt van. Ez egy jó Minecraft pálya. Aha. Ha már Jó. Minecraftra megyünk majd live-ozni utána. Várj, ez lehet, hogy... Mármint, ja nem, annyira nem vész. 600 mega pálya. Jó, ha én nem nézem a Hát streamet. írd be, hogy 1v1 per Várjál. AIM Minecraft map. Ha nem akadunk. Most ez mi? Mi? Műhely meglátogatása. Miért a barátlistát hozza be? Na, azért. Isten. De akad. Na. Azt mondja. 1v1. Per Igen. AIM Jaj. Minecraft map. És a képen izét látsz. Pár darab fát, meg ilyen 2 ház van egymás mellett. Na várjál, mert jelenleg görgetési problémák vannak.
Így néz. Várjál. Ó, oké. Megvan. Hát most ebből mit jegyzett meg? Várjál, elfogadom. Csak még ne indítsd el, mert nálam jelenleg a játékban nem jelent meg a pálya. Jó, oké, megvan. Van a pálya. Ja. Nem tudom, szerintem amúgy nem tetszik a izének, live-nak, vagy hát a netnek ez a 25 000-es bitráta. Akkor vedd lejjebb. Logikus. Azt mondja, kimenet, 25 000 helyett legyen 15 000. Ez jó van az úgy, így is pixelesedik, ha akar. Hát, hogyha így jobb. Dikit vannak botok. We aren't going on a windy walk here. Vagy csak bemelegítésnél van bot. Nincs mábot. Ja. Várj, ne! Dick! Mi a... Mi a tök? Na! Csak itt a... bakker, nem állítottam be az ígérérzékenységet, mert ide kell. Let's go. Aj, nem már! Ne! Jó. Oké. De egy picit feljebb kell venni, ugye ez nagyobb pálya. Júj! Honnan? Nem tudom. Dik uram. Maga ön? Mozog a báránya. Tudom sebezni a bárányt. Te mi a rákon csinálsz? Mi hallod? Aha. Sebzem a bárányt. Azt Júj, de megijedtem. Mondjuk pont akárban Egyet van. nem értek amúgy. Hogy? Hát, hogy a képen, a These boys have got a bit of an arsenal. pályának a They don't képei fancy között volt using egy it. izé, hogy van egy kar, Aha. amit ha meghúzol, akkor várj, ne, Igen? Jó, akkor addig nem. be akarom keresni, mert elvileg van egy kar, amiben be lehet állítani, ne csak az AK legyen. Ó. Akkor keressük. Ah! Felrobbant egy TNT. Dök. Ez nagyon jól megvan. De nincs, hol az a kar? Na, jó kérdés. Ez amúgy sebez? Nem. De azt mondja. Hát visszamegyek, de itt van. Itt van, benn van a házba, és itt van, hogy be lehet kapcsolni az újraéledést, meg a vásárlást. Júj! Lassú Mi szerver izé, mi a fasz? Mert ki voltam Ja. babóva. Á, megtaláltam. Na. Itt ebbe a házba van, itt ahol te kezd. Ja. Na most lehet vásárolni, nyomsz B betűt. Na, király. Most ez így bekapcsolva marad? Szerintem. Ja, akkor én veszek. They're gonna wish they were never born. Lassú szerver izé. Aha. Ezt néha ki fogja dobni. Fú, de jó, hogy amúgy megvan stabilan az FPS.
Áú. Az jó volt. Van foldem is, de jó. Hát most már tudod ezt. Ja. Move it, son. Az igen. Bolondaug amúgy. Melyik volt az én kedvenc fagyom? Hát az AUG. Move it, move it. Én már tudom. Szia! Ó, miért laggódtam? Amúgy még Olyan mindig szól a fejes zene. kaptál. Nem baj, jó az. Staying here. Fogunk csak. Let's show them who we are. Júj, mit dobál a játék, Dick? Ah! Téged miért nem tudlak sebezni? Hallod, téged nem tudlak sebezni. Hagyjál már végén. Hallod, miért nem tudlak sebezni? De tudsz sebedni, mindjárt meghalok. De jó, most azt se látom, hogy mi van. Mi a faszom ez a füst? Meg de meddig tart még? Jó, hát ez így easy neked. Hát nem tudok kimenni a házból. Majd már 17 MS szerver faszom. Á, ebbe meg belehalok már. 11 HP-n maradt. De annyira szar ez az egyedi pálya, komolyan. Gond egyet, az vége van. Hát jó, ez nagyon hülyén van. Nem baj. Még egyet, aztán nekem mindegy, mert a Minecraft. Jó. Ezt akkor úgyis majd akkor ezt lelövöm, akkor átírom a címet, meg ilyenek, aztán, ja. Meg ott már normálisabb Hardcore. beállítást csinálok. Hát vagy Hardcore? vagy szimplán hard. Akkor hardcore. De hardcore, nem tudom, nem tudom mennyi értelme van annak. De most tényleg mindketten meghalunk egyszerre, akkor mit csinálunk? Hát akkor... Akkor akkor megint szerverleállítás, meg ilyenek. Nézd meg, nem hagy élni. Meg nincs sok értelme, akkor hogy leállítsam a szerót. Akkor csináljak egy új pályarészt. Meg nincs értelme. Akkor már inkább hard, aztán ja. GG easy. Tök. Haló, miért nem engedtél vásárolni azért? Ez a 23 MS-ek nálam néha az valami katasztrófa. De a hangerőt semmit nem ment el a cségbe, nem tudom mit csináltak vele. Jónak jó, mert meg minden, de ez, hogy amúgy egy kibaszott hangbeállítást, egérbeállítást, semmit nem tud megjegyezni. Most is beragadó billentyű a semmiből, a kurva anyját. Az lehet az én hibám volt.
Azt hittem nem veszel észre. Na és még rám megyek robbant. kifele, mondom, valami volt, hogy gyanús nem stimmelt a TNT mellett, hát akkor meg volt, mi volt, ez volt az. Szegény TNT. Még föl is robbant. Basszus. A taktik. Direkt megvárja, hogy oda menj. Hát de miért most nem jó taktik? Let's go, let's go! Hogy mentél oda? Oda, az alagúton keresztül. Na hát ez kész. Go, go, go! I'm throwing a grenade! Backpack is on the floor. Backpack, quack, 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 quack. Lassú szerver időkeret. Ezt, hogy miért csinálja? Mi az Isten nyilát csinálsz? Mit csinálta az a tehénnel? Semmit. Na hon vagy? Dikát, te hun vagy? Én valahol. Te mit zenész? Mi volt az a kombó? Azt a rohadt. Let's go, my brothers! Merre lehet a fiú? Nem tudom. Szóval ő nem tudja, hogy hol van. Hát én fogalmam nincs, esküszöm. Érdekes. Felettébb érdekes. De nem áll tehén. Ugye szerintem Tehén. visszhangzik ám. Miért? Már hangszóró, és megint mondom, egyszerűen nem menti el a beállításokat, kurva játék. Meg ennyiszer nem fogom állogatni. Mindegy.
szél. Ja. Te mit tentézel? Hát bocs, muszáj voltam. Ez mennyit dolgozhattak, hogy így fölrobbanjon a TNT? Nem tudom, biztos kurva sokat. Ez így jobb, az meg. Szerintem olyan szinten kerüljük most egymást, hogy csak na. Hát ez, Hát ez nagyon Hol a bánatomba vagy? Valahol. Valahol. Nem tudom. Figyeld meg, folyamatosan elkerüljük egymást, úgy megyünk. Amúgy ja. Na, csak amúgy ezért szar a nagy pálya. Már könnyű a másikat elkerülni. Te hol? Nálam szembe A lőttél. bambusz vagy cukornád mögött voltam. Ez kell. Kom. Na GG. Király. Na. Azt mondja, jó van, akkor azt leállítjuk. Adj Isten mindenkinek.